Miss White-ról, így van. Who is Miss Margaret White? Ah, she is the young lady who studies with me. She visits here sometimes to help out with the greenhouses. In fact, she should be here today. She wanted to work at the seed house. That's the small greenhouse across from the large glass house. De és lehet, hogy nem is azért piros a szeme, mert sírt, hanem mert valamit beledörzsölt. Még ezt is kinézem úgy belőle. Gyanús. We noticed that a part of the colonial collection has been cleared. Ah. At the moment I'm just dealing with the storage room. I don't know much about the other rooms. Senki nem tud semmit. Érdekes. I imagine that your relationship with your father may have been a strained one. Yes. I cannot say that he was a kind man, for he never listened to me at all. He forced me to work here. But now, after his death, I've been pondering it over. Perhaps he wasn't so wrong about me after all. I have to follow his path, and I have to manage Kew Gardens. And I can do it. I can be as good as any other who works here. Ezt még mondjuk elhiszem. Would you please tell us about Martin Hamish, the deputy director? Well, I have to tell you that Mr. Hamish is not and has never been the deputy director of Kew Gardens. My father would not have tolerated it. Indeed? Well, that is most interesting. He told us that he was. Yes, because he believes that the management should be passed down to him now that my father is dead. But in actual fact, Mr. Hamish only has the honour of being the garden's longest-serving employee. In fact, if we are to think logically at all, it should be me who takes over the management of Kew Gardens. Hát azért nem így működik feltétlenül, de... Do you not have a good relationship with Mr. Hamish? I suppose so. But we have very little in common. Mr. Hamish loves his plants and Kew Gardens, and I cannot say that I share his passion. De akkor I see. And how was his miért gondolja azt, relationship hogy ő with tudná your irányítani father? jól? Oh, he hated my father. It was obvious. He would be furious whenever my father boasted of Kew Gardens in the newspapers or at conferences. He was convinced that my father was stealing all of the credit for himself. But my father treated Mr. Hamish in the same way as he treated anyone. Dismissively. With indifference. Hát akkor neki is meg lett volna az indoka. Tell me, have you ever heard of the Divine Syndicate? No, I cannot say that I have. Do you hold the keys to all of these locked doors? Yes, you can have them. But I cannot give you the keys to the cloakroom. The employees' effects are private. I am sure you understand. Hát mondjuk azért nem a nyomozás szempontjából. Azért mondjuk... Na mindegy. Hát a halálos növények meg mérgezés. Hát mindegy. Na jó. Jó, kés. Farmhouse. Farmhouse. No, akkor megkaptuk a kulcsokat, ugye? Ezt itt megvizsgáltuk már? De nem is kell. Jó. Várj már. Hey, halló. Just be careful with the plants during your inspection. Na gondolom, ő volt az öreg. Igen. Newspapers discussing Kew Gardens. Sikeres ki. Teljesen hidegen szemben ennek a fajtának neve szibériai árpa. Árpi! Szibériai árpi. Hamish graf... Szóval ugye nem jó lenne, ha felhagynál a betett pozícióra, vagy azt... Hoppá. Hoppá. Szakítás. Valami...
Champagne. Montague Dunn had good taste. French wine. A remarkable vintage. Hát lóvé volt. Piálni, ugye piált az öreg, azt tudjuk. Ezt nem vetette meg. A photograph of Montague Dunn and Reynold Hamish. Tehát akkor az a faterja lehet a... Aha. Ezt végig kell így játszani? Fogadjunk, hogy ez jön. Nem. Nem, várjál, nem. Hogy volt? Igen. Ó, bassz meg. Most ezt komolyan föl kell végigjegyezni? Tehát 2, 2... Ó, bazd meg, ezt nem fogom megjegyezni. 2, 2. Négy. Akkor gondolom itt is 4. Ne! Még egy 5-öt kellett volna picsába. Tehát 2, 2. Igen. Egy, 2, 3, 4, 5. Na. Elsőre. Yes. Ezért a fajokat még pedig azoknak és két szörkök. Hű, mi van? Tehát most a növényekről beszélnek, hogy az indikátusnak a testvéreik azok a növények? Érdekes felfogás. I suggest that we don't tell Miss Margaret White about this document. Az igen. Az igen. Hát akkor neki is meg lehetett a izéje. Az indoka. Hűha. Ja, hogy a tervezte. Ja, értem. Tehát, hogy ez... Aha. Hát, fú.
Még egyelőre messze vagyunk. Jó. Így haladjunk tovább. There was a bottle here. It left behind a trace of the substance that pervaded the laboratory. Several drops of the substance were spilled. Someone carried this bottle around. Akkor követjük a Several cseppeket. drops of the substance were spilled. Someone carried this bottle around. Igen. Hát arra ott már nincs több. Ja. Gold dust? Good heavens. What's it doing here? The gold is almost immune to chemical attacks, so it may be a valuable auxiliary for various experiments. But why would anyone perform such experiments in a botanical garden? Hát a The gyilkos... bottle is no longer here, but it is possible to detect a faint scent. Kutya! Jön a We kutya! need a good nose. Tobit. Jó van, ide hozzuk Tobit. Na jó. This is a table for experiments. It resembles my own. Only this one is kept in good order, Holmes. Ja, ennyi? A phonograph used for voice recording. Remarkable. Aztán. Yes, this is quite a modern laboratory. Kapcsoljuk be. I don't hear anything. Martin Hamish's perception of plants. The notion of communication in the plant world has long been considered marginal, yet I remain convinced that some plants do indeed transmit chemical signals in the event of attack. A study report by Martin Hamish. And it seems clear from these multiple experiments that plants do respond to their environment and have a form of consciousness. Margaret White, February 1895. Report number 245. Study report. Ez milyen bizonyíték? Chemicals. A sufficient quantity for some serious experiments. Na, Mr. Watson, iszunk, meghúzzuk. Na jó, nem. Hát, azt ott... Nem. A botany book. Hű, tényleg? This student's book belongs to Albert. De évismétlés, az ott ráírva. Mondjuk ezt nem tudom, miért nem fordították le, ez lehet, hogy fontos, hogy igazából kurvára nem ért hozzá, mert bukott diák. Locked. Holmes, Albert Dunn didn't give us the key to this door. It does not matter. We will open it. Ez az. Jézus, ja, hogy ezt még így is lehet... Ó, bazd meg. Jó. Hű.
Jaj, de buta vagyok, bazd meg. Így lesz ez. Ez jó. Jó, ezt tudja, hogy így van. Nem, ez biztos, hogy így van. Megvan. Open. The employee's cloakroom. Such masks are generally worn when dealing with toxic És chemicals. egy ilyen lett elégetve. Vagy ilyet akartak elégetni. Gloves, waterproof aprons, everything one might need for self-protection. Do they grow dangerous plants here? It appears as though the protective equipment is missing from here. Hát egyértelmű. Ja. Ennyi volt. Na akkor jöjjünk be ide. Így. Miss White's locker. Apparently, Miss White is a capable student. A draft of the letter that Miss White sent to her parents. Hű, két kapura játszik a kis csaj. Most lehet, hogy mindkét helyről kért pénzt, vagy lehet, hogy kért a szüleitől, és mivel nem kapott, akkor utána támogatta őt az öreg. A Dunne. These jewels Fia. must be worth a small fortune. A vanity purse. It is of high quality. Hoppá. Az komoly. Tehát akkor nem kapott pénzt. Hű, bazd meg Albert meg féltékeny is. Ó, bazd meg. Hát lehet, hogy Alberttel közösen? Még arra is gondoltam. Lehet, hogy valami végül is kialakult Albert meg a izék között. Fű, hát itt nagyon sok minden összefüggés van. Na nézzük. Ez igen, ez igaz. Hát, most még sok minden fölmerülhet amúgy. Martin Hamish's Most egyre inkább úgy néz ki, hogy nem az igazgató hely. Hát, fasz tudja. Még igazából, de ő legkevésbé, mert ő igazából, ő nem tudta volna előkészíteni ezt a kísérletet, illetve ezt a
vegyszert, vagy mi, amit kiváltotta a növényből azt a reakciót, hogy, amit utána belélegzett az öreg. A kis csaj, hát szerintem lehet, hogy ketten csinálták. Martin Hamish studied chemistry. Interesting. Akkor viszont lehet, hogy meg tudta csinálni. Mondjuk ezt őszintének A találom. review on rare and exotic plants. Martin Hamish has written several pieces. Hoppá. Father and I, Kew Gardens. Tehát a faterja, mert ugye a Dunnek is volt egy fotója, ott meg a valamilyen másik is hamissal volt, vagy is. Tehát akkor a faterja ismerte az öreget, a Dunnét. Albert's locker. Na, itt van valami Young Albert, standing with a woman in front of London University. Young Albert, standing with a woman in front of London University. Specialist articles on shipyards and ship construction. Albert Dunn has a great passion for shipbuilding and the sea. Hát ez eléggé távol áll a A botanikától. rejection letter from the British Royal Naval College. Aha. Ez mondjuk érdekes, mert erről ugye nem beszélt az Albert nekünk, hogy bár ő lehet, hogy nem tudta, tehát lehet, hogy aha. Illetve de tudta, hát ott volt nála a levél, hülye vagyok, ja, buta vagyok. Hát tudta akkor, hogy a faterja az rá akarta hagyni. Na, menjünk a következőbe. Utána visszatérünk és beszélünk mindenkivel. Hát lesz mit átbeszélni, azt tuti. We can see the interior of the Colonial Collection Room from this window. Ne zárjuk be. A thesis written by Martin Hamish. A glasses case. It is empty. This area serves as Martin Hamish's office. This poster is for an exhibition that Martin Hamish was directing. But it had nothing to do with Kew Gardens. This certificate belongs to Martin Hamish. He won a horticultural competition. Tehát mondjuk ő akkor valóban értette ez a kertészetet, a botanikához. Ebből a szempontból mondjuk tényleg ő az, aki leginkább alkalmas lehetett. A ablakot ezt hagyjuk. Ja, hát ez becsukódik magától. This is one of the outlets of the ventilation system. Ja, értem. Várjatok csak. Hát ugye a ventilációs szisztem, mi van akkor, hogyha nem is volt ott közvetlenül senki, hanem a ventilációs rendszeren keresztül jutották be, és hogyha ez egyetlen egy másik hely, ahol még összeköttetésben van, mert ugye a többivel nagyon elvileg nem volt, vagy nem találtunk rá nyomot, akkor lehet, hogy innen, és hogyha ez meg a Hamishnek a szobája, aha. A master's degree diploma. It belongs to Martin Hamish.
an award presented to Martin Hamish for Best Grower of the Year. Jó, ezt meg kell jobban vizsgálni majd. These young plants must be delicate if they are kept in the nursery. Ott a szobor. És onnan hiányzik a... I am curious if the marble that we found will... Here it is. The marble fragment that we found in the Colonial Collection Room is what they have in common. It is a bust of Montague Dunn. Na, hát erre akkor rákérdezünk a izénél. Aha. Várjál, ventilációs rendszert nézzük még. Nem volt ott semmi. Ott sincs semmi. The seeds of plant species are stored here. Fű. Hát... bonyolódik a dolog. Annyira nem egyszerű, mint ahogy én ezt... És akkor így tudunk ki, ugye? Igen, igen, itt középen. Igen, ott megy tovább a... Jó, akkor bejövünk ide is. Open. Itt a... Ez a white, nem? From here, we are unable to see the interior of the Colonial Collection Room. Jó, ez miért? Ennek miért van izéje? Jelentősége? Materials for college study. They belong to Albert. These leather gloves are new and of good quality. They do not appear to have been used. This place serves as Albert's office. A book about ships. Nothing at all to do with plants. Jó, előbb körbenézünk, aztán majd beszélünk a csajjal. Hát ténylegesen látunk rá. Itt van a... Jó. A Margaret White. No, hát akkor beszélgessünk a hello. Hello, szia. Mizu. Vidéki vagy? Good day to you, miss. You have some very beautiful plants here. Why, thank you, sir. And good day to you, too. But... Oh, I do beg your pardon. My name is Dr. John Watson. This is my good friend, Mr. Sherlock Holmes. I am honored to make your acquaintance, gentlemen. My name is Margaret White. Excuse me, but are you Sherlock Holmes, the great detective? Hát nem annyira nagy, de ja. What a pleasure to see you here at Kew Gardens. Are you working on a case? Yes, a theft of plants that took place here a few days ago after their most recent exhibition. Oh yes, of course. I quite forgot about that. Oh, it's quite understandable that you might forget about the theft of the plants, miss, after the tragedy that took place here. Yes. The director was a truly good man. It is such a terrible misfortune. Would you happen to know why part of the Colonial Collection was cleared? No, I have never been there. Na most akkor ez vagy igaz, vagy nem. Do you work here?
Part-time only. I am a biology student at the London University. I attend the same classes as the son of Mr. Montague Dunn. That is how I found my chance to work here for part of my thesis, you see. It is a great honor. How well did you know Mr. Montague Dunn? He was a master, a great leader. I saw him almost as a spiritual father. He had an exceptional nature? Oh yes, indeed. He was always so active and so optimistic and very nice Eddig to nem me. mond ellen semminek. Although he could behave harshly towards his son. Why so? He loved his son dearly and wanted the very best for him. It made him extremely demanding. Albert, who is naturally shy, suffered because of it. The Divine Syndicate. Does that name mean anything to you, by any chance? Not at all. But it is a very pretty name. Very pretty name. Hogy jutott be? Hova? Most of the doors in Kew Gardens are locked. Do you have a key to this room? Oh, yes. Albert gave me a set of duplicate keys. He agreed I might carry out my studies without disturbing him. It is only temporary. Ja, hát észrevettem a parfümöt, nem? Tehát ti is láttátok a képen. A drága parfüm. Kék szem. Kicsi, egész. Ide nem lehet nem. Hűha. Aha. Aha. Ezt nem is tudom, ez annak a jele. Várjál, mi lehet még? Hát, retkes a körme, ruhája. No, megtalálom. Mi a szar lesz az? Picsa. Ha. A szeme nincs, hát semmi. Jó, tehát a fejével nincs semmi. Gebasz. Mi a pöcs lehet? Haló? Hát most itt nézegetem nagyon, de hát sehol nem vált kékre. Mi lehet a... Lehet itt... Jó, azt én értem. Akkor itt is kéne legyen valami. De mi? Thank you, miss. None of the 3 people who work at Kew Gardens know why half of the colonial collection was cleared. So, someone is lying. It is obvious.
Vissza kell akkor menni oda. Tehát egy archívumban megint kell még keresni nyomokat, vagy dolgokat. Jó, kell a Tobi úgyis. Menjünk a Tobi. Tudunk így is utazni. Baker Street. És akkor utána nézünk egyből az archívumban annak az újságnak. Jaj. Bocsász. Ja, megérkeztünk ki? Milyen gyors volt a ló. Az újságok, és mikor? 89-es. Here it is. And here is the Divine Syndicate's address. Perfect. It is time to find out what they have against Montague Dunn. Nem baj, visszük Tobit. Gyere, kutya! Come on, Toby. We have some work for you to do. Let us go to Kew Gardens. A Tobi tud beszélni? Toby, I wasn't aware that you were Watson's new literary agent. Előbb nyomozzuk a Kew Gardensbe, utána elmegyünk ehhez a szindikátushoz. Ott a kutya, de cuki! Meg lehet simogatni. Dohányzik mellette, szörnyű. Kalambó kutyája. Pipázik, nem? Ja, bocs. Az más, mondjuk az elegáns a pipázni. A pipázás az... Jól van. Ugass egyet. Wuff. Gisgugya. Úgy nézek azért, kér egy izét, slukkod biztos, hogy egy szívást a pipából. Let us take Toby to the laboratory. He will pick up the scent of this mysterious substance. Search, Toby. Search. A kutya kinyitotta az ajtót. Jaj, fuss, Tobi, gyerünk, fuss, kicsi kutya. Az már jót locsolja azt az négyzetmétert. Jó, öreg, az már ott el lesz árasztva vízzel. Tudtam én, hogy lesz itt valami. Ez a rész a kertnek itt nagyon gyanús volt. Aha, oda öntötték ki. Aha. Aha. Nem. Ide? Ott lesz a növény. Congratulations, Toby. Now let us see what you have found. De úgy miért a tett helyszínén ássák el, tehát ez akkora gyökérség. Hát elviszem valahol máshova, a víz mélyére, a temzébe bedobom, aztán csá. This is the bottle that was used in the laboratory. It was buried here. There is still some liquid remaining in the bottle, with gold flakes, a tiny caterpillar. Not surprising to see one in a garden, but at the bottom of a bottle. Hát de ott a csaj kísérletezett, nem? Vagy azt hiszem a csaj. Na nézzük csak, hogy mi van. Mr. Hamish,
Was someone from your family connected with Kew Gardens? Az apja. Family? No. I'm the only one with a passion for botany. Ez hazugság. I do not think so. This photograph of you and your father at Kew Gardens suggests the opposite. But you have no right to. Do tell us more about your father. He was, indeed, the greatest botanist of his time in the British Empire. He worked together with Montague Dunn until the end of his life. He brought me in at the age of 12. Did he get on well with Mr. Dunn? No, I couldn't say that. They expanded Kew Gardens together, that was all. And it was all my father's work, for Dunn always lived the high life. So Mr. Dunn was not helping your father? Oh, yes, he provided the financial support. And as far as he was concerned, that fulfilled his role. Valakinek azt is kell But the hozni a worst of it lóvét. was, he declared himself as the master of Kew Gardens. Fame meant nothing to my father. So it was easy for Mr. Dunn to take all the credit. There is a bust of Montague Dunn in the nursery. A bust? Oh, that old thing. Further proof of that outrageous ego of his. But why in that room in particular? Oh, I don't know. It has always been there. It is strange, because I recovered a fragment of the bust inside the Colonial Collection Room. Really? Oh, well, so I am mistaken. It ought to have been removed during the cleanup. This room is so small. Do you know who moved it? I have no idea. Surely Mr. Dunn requested it. Do you have any more questions like this? Because fragments of rock are not my responsibility. Evidently. Kezd agresszív lenni a csávó. Thank you, Mr. Hamish. We shall... Na nézzük. Hémis dühe, mérgezés, új igazgató, hémis dühe. Igen. Igen. Igaz, igaz. Jó, beszéljünk az Alberrel. Albert. Kutya. Hát az. Aha. I perceive that you are passionate about the Royal Navy. Passionate? No, not really. I like ships. A ló... that is all. Na jó, hazudik. Are you quite sure? You do not seem to be so interested in plants. Hazudsz, fütyülsz és Difficult, hazudsz. that's all. My future is here. It has never been about anything else. And yet I know that the Royal Naval College rejected your application. Ah, you truly are as clever as they say. Yes, that's correct. And in fact, my father was strongly against the idea. He did his best to ruin my plans, although I almost did succeed. But my dreams were shattered, Mr. Holmes. Thank you, young man. De akkor most We nem shall akarná see you átvenni a... vagy... Na így már legalább van izé. De jó, de ez ilyen hülye bosszú, tehát hogy oké, ő haditengerész akart lenni, megölte az apját, aki jó keresztbe tett neki, hogy ezzel átvegye az apja helyét, de hát ő nem akar az apja helyén dolgozni, mert haditengerész akar lenni. Na jó, tudunk még a hölgyel beszélni? Poor Mr. Montague Dunn. It is so awful. Na jó, akkor menjünk a izéhez, de mit szindikátus.
A növényt mindig nem találtuk meg. Ja, de ezt meg kell vizsgálni. Jó. Hát mindegy, előbb belemezzük a ízét, és meg lesz egy gyilkos növény, de menjünk a szindikátushoz is. Az a számig bekever, mert... De hát onnan csak nem jön senki, aki szindikátus valakit oda küldött volna megölni, vagy... újabb gyanúsított. Nem hiszem. De ugye ebben van a giliszta. Let us determine just what we have found here. Let us pour liquid from the bottle into a test tube to perform an analysis. This is the bottle that we found hidden at Kew Gardens. Let us use a pipette to take a sample of the liquid and fill a test tube. Pipette. Hát ezt csak egyszer tudjuk felhasználni, úgyhogy... megfog. A colorless, water-based liquid. Oké. Quite a strong floral aroma. Az tök jó, hogy beleszagol, amikor mondjuk valamilyen virág lépett szerintem reakcióba. Valami spóra. Most nem mondod, hogy megkóstolod, bazd meg. What are you doing? It has a bitter taste. What if it's Hülye, poisonous? bazd meg. Did you ever see poison stored in enormous jars like that? Anyway, there is a doctor nearby. Ez hülye, What do you think it is? It is some kind of organic compound. Let us vaporize the liquid and see what happens. Let us determine just what we have found here. Small colorless crystals. Colorless, tiny crystals that are soluble in water, with a floral smell and a bitter taste. Watson, could you pass me that small bottle, please? Of course. Here you are. Holmes, do you know what it is? Wagner's reagent. There was a label on the bottle that you passed to me. No, Holmes, I meant the bottle that we found. Let me add the reagent and see if there is any sediment, and then I shall tell you. I need to take a pipette and make Ja, several pipett. Jó, drops of mindig the a reagent. pipettát. Jó. Akkor ez savas, nem? Red sediment, just as I suspected. Azt jelenti? This liquid is of organic origin. It contains some alkaloid. Most likely it is unstable, and that is why there is a quantity of Hűha, gold biztos, to ezt prevent most én nem teljesen contamination. értem, de... This mixture is probably a fertilizer. Someone was carrying out unusual Tehát akkor most műtrágyát ittunk magyarul? in the garden's laboratory. Végül is. Abban nem lehet meghalni, ugye? Egy szóljál, hogyha rosszul lesz, vagy trágyát köpsz. Na de akkor most megyünk a... Igen. Az isteni szindikátushoz. Let's see. This place is beautiful, Holmes. Its atmosphere is remarkably soothing. Let us find someone who could help us. Ez a karatekölyökből a mester, nem? Master. Van valami, oda bemegyek. Én csak körbe tudok. Aha. The Kew Gardens symbol. Hát
akkor ebben voltak az ellopott növények. Tehát akkor a növényeket ő lopta el. Fragments of a flower pot. It Yeah. fell down here. Huh? A fragment of a flower pot. Jó. Oké, akkor lehet, hát nem tudom. Lehet, hogy akkor megölték, de közben meg ugye, és lehet, hogy rájuk akarták terelni? Az is lehet. Na majd itt bemegyünk, előbb beszélünk a izével a... Ugye jönnek, ezt lekaratéznek. Ebéd! Jó, erre semmi. Jó, ezt megvizsgáltuk. Na menjünk akkor izért, tornászó emberhez. Guru! Pöttyös guru. Good day to you, sir. My name is Sherlock... I am exalting the sap. A while, can you wait? From Nem. the trace of elements and moreover from the quality of the ambient geotropism it depends. Therefore, please, mind my gravitropism. Its balance. Do not disturb. Disturbed is most Ja, sokat definitely szívott the word. valami növénynek a izét, pollennyit. Completed is the symbiosis. Welcome you are. To introduce myself, I shall. I am the Green Grand Mystic. Zöld. The Green Grand Mystic. Himself. This is me. Hát lehetne pornós név is. We are two gentlemen who are extremely interested in the vegetation philosophy that is advocated by this establishment. Listening to you, I am. We should like to take a look around, to immerse ourselves in the wisdom. Jól megtalálta vele a that hangot. emanates from here. Ügyes. It is a school of anastomosis, the divine scholastic syndicate for vegetation veneration and meditation. You may say, the divine syndicate. Glory to the eukaryotic. Only true devotees, those whose hearts are ready to spermatize in sharing of knowledge. Mindegy, meg körülnéztem, úgyhogy tök, to amíg te physically tornáztál. enter our vegetable kingdom and its wisdom, and to be permitted. Hogyne, persze. Jó, hagyjuk. Majd betörök. Készen állunk. Green Grand Mystic, we are ready to become devotees and gain access to our temple. What is the name of our Lord, our God King? Our God King's name is Treeward, Green Grand Mystic. Oh la, good, good, I like you. Here is the holy key to the wisdom place. Holy donation can you make whenever you so wish. Thank you so much. I pray you to taste our fertilizer substance. From the burdens of life it helps to free. But of course. Oh, sap, it is called. It is near the entrance. Egyét rágyárt, kösz. Do you have friends at Kew Gardens? None. Not worthy they are. Nevertheless, we have seen Kew Gardens flower pots in your yard. How could they happen to be there? Na? What? Our sacred place you permitted yourself to search. Sacrilege. No, really now. There was a theft of plants at Kew Gardens a matter of days ago, and we believe the pots we found here may be connected with it. Please tell us, were you involved? No. Those plants were ours. They had stolen them from us. How so? Their director, Dump, I believe. Done. Yes, that's what I said. He borrowed from us 3 of our sisters for the exhibition at his green fly-infested gardens. But he never gave them back to us. Excuses and imbecility. So we went in and saved them. I see. So, if you stole those rare plants from them, then it means... Ah, I get it. Bravo, Holmes. I think the case is A solved. gyilkossági, az nem? We did not steal. We saved. Well, as a matter of fact, we were unable to find our 3 plants. I beg your pardon.
And yet you took all of the exotic plants from the stand. They had disappeared. It was the least we could do. They stole our sisters, and so we stole theirs. Jó. Zajokat hallok a tetőről. Na nézzük. Tetkó. Igen, azt feltűnt. Japó. Nem házas, ja. Hopp, az mi? Well, we will leave you to your meditation. Ó, bazd. Tehát akkor ő is tehette. Fasz tudja. Hát szerintem nem lop, tehát részleges. Igen. Jó, hagyjuk a gurut. Menjünk be. Az biztos, hogy ellopták. Igen, most a kérdés az, tehát mondjuk... Na, ott van még egy. Az is lehetett a... Jó, semmi. That should be the raw sap that the Green Grand Mystic spoke of. Üff. It is rather delicious, and of an excellent quality. My word, Holmes. Their sap is like a Mert form az. of cocaine. Bekokózott. Bazd meg, kokózik a izé. Sherlock Holmes. Hát beszarok. Az igen. Hát ezek begombáznak. Hoppá. Caterpillars. They are raised as food for certain plants. Let's take them. Hát a hús. A tropical plant. Nothing of interest. Az A se. tropical plant. Az se Nothing of érdekes. interest. Jó. Tudja, az utolsó kedve... Jó, hát ez már A volt. tropical plant. Nothing of interest. A tropical A plant. tropical plant. Nothing interest. Nothing of interest. Jó, hát gondoltam. Nézzük meg ezt. A tropical plant. A tropical plant. Nothing of interest. A Mert tropical plant. Sherlock Holmes Nothing botanikus of is. interest. Hát nyilván értünk hozzá. Hogyne. Itt a Florem Diabolica. These three plants are identical to the ones shown at the exhibition. I shall take them. Jó. Hát kísérletezni kell majd. Van még valami összefüggés? Albert ambíciója. Jó, nincs. Fú, rengeteg nyom van, illetve következtetés. Basszus.
Meg most már egyre többen vannak, az a baj. Ki ez a bohóc? This must be Trewan, Isten. the Divine Syndicate's god. This door is locked, but I can try to open it. Hát szerintem próbáljuk meg. Na. Ez easy lesz. Vagy nem? Jó. Nyugi. Itt van a kutya velünk? Jött a kutyú? Aha, na. Majd a bohóccal beszélünk később. Ki ott jogázik, vagy nem tudom milyen szart csinál. These instruments are used for smoking opium. Jó volt ezek a régi izék, tehát az ősi japán mitológiában, stb. Ezek beszívott szamurájok voltak már. This substance is an alkaloid, the same as in the bottle we found in the bushes at Kew Gardens. Perfect, Watson. We can begin our experiment. Jó, hogy itt fogunk kísérletezni? This cabinet is full of chemicals. They are the same as the ones we found in the laboratory at Kew Gardens. Na jó, nézzük. That would be enough to perform the most difficult of chemical experiments. Hű. Én nem gondolom, haza kell menni. A vast amount of opium. Azt a kurva, opiumgubók. Ja, akkor nem itt vizsgáljuk meg. Jó, tehát az haza kell menni. Oké. Na. Szevasz, te bohóc, ki vagy te? You came to make a donation? Glory hívő? to Trewan! Ja, hogy ő így bejött. Értem. Nem. Hát akkor beszélgessünk még egy kicsit az öreggel, hát ha tud valamit, mielőtt hazamegyünk. Follow my path, Ja, and van, better akkor menjünk. you will feel.